Uram, a tél bevert templomodba. Álltam vaspántos portádon belül, s ámulva néztem botrafont kezemre sugárban omló fényességedet. Térdelt a nép, én álltam egyedül, s úgy hallgattam, amint beszélt papod. Ez világot szívedből megutáljad, s úgy menj ki belőle mesztelen. Uram, te ezt tudom, hogy földed nagy területéből egyetlen barlangod jutott nekem, s megreng az is, ha viharod zenéje végig robajlik fenn a tölgyeken. De ha tavaszod jő, enyém az erdő, és jó hozzám az erdő, ennem ad. Rigó szavaddal kelt a kora reggel, s ott van vasúran este sünfiad. Gazdám a nyár, az ősszel hút levéllel új őszig minden gondot eltemet. S én mezítláb járom harmatos meződet, s verőfényed fürözti mellemet. Ha kóborolni küld a nyugtalanság, nótázva fut mellettem patakod, s én kúrjantással köszöntöm kék világod, s fütyörészem, s uram, te hallgatod. Zöld asztalomon vad gyümölcs az étel, otthon kínáló tűz nem int felém. De mondd, volt-e vala a szép világod valaki úgy, ahogy az enyém? Ha menni kell, vállamról ronyruhámat egy rándítással elhullathatom. Saruim szíja sem marad velem. Uram, utálni nem tudom világod, de indulhatok, amikor kívánok. Ígéd szerint egészen mesztelen.